Szép jó napot kívánok minden kedves nézőmnek! Ez itt Oti Toti konyhája. Persze itt van kedves párom a háttérben, éppen ő videóz engem. És a mai nap tojásos csacsot fogunk elkészíteni. Friss tanyasi tojásból édesanyámtól kaptam. Ugyanitt vannak paprikák, paradicsom, hagymák, békönszalonna, füstölszalonna, füstölt kolbászok. Ugyanitt piros paprikát fogunk csak felhasználni, köményt, sót, meg borst, persze, majd wokba fogjuk megcsinálni, ez az első próbálkozás, és ugyanitt friss zsemlét fogunk majd felszolgálni. Most egy pár pillanat, melyre ezeket összevágdosom, és utána jövünk. Akkor az előkészületek megtörténtek, összevágtam a paprikát, a paradicsomot, a hagymát, fokhagymát azt elfelejtettem megmutatni, de gyorsan vágtam bele. Füstölszalonnát is összevágtam, a kolbászt, a tojásba raktam sót, meg borsot, gyorsan összekavartam. Jó, a paprikára visszatérve én nagyobb darabokra hagytam a paprikákat, mert úgyis főzésnél összemegy. Most elkezdjük a wokot főmelegíteni, és utána jön a következő videó. És sziasztok, itt vagyunk már megint. Most rakjuk bele a füstölszalonnát. Kisüssük gyorsan a zsírját. Ez kb. Egy 3 percig tart. Közben már bele lehet rakni a békönt. Ez egy plusz 10 ad neki majd. Aki nem szereti, az ne rakjon bele. Mi persze húst szeretünk. Sziasztok! Ha már úgy látjátok, hogy azért jó a szalonna, meg a bacon, akkor bele lehet adagolni a hagymát, meg a fokhagymát. Nem rakunk hozzá sót, ma a sótól összeszottyan, meg levet enged. Szépen várunk vele. Jövünk nem sokára. Sziasztok, eltelt kb. Egy 5 perc, átraktam inkább a másikba, mert ott annyira nem égett a tűz. De itt már tökéletes. Na, meg van fogyasztva gyönyörű szépen a hagymánk. Most rakunk bele köményet, persze. Köményet be kell sózni most már. Rakunk bele egy kis borsot, ne sokat, persze, attól függ ki, hogy szereti. Tökéletes. És most jöhet a paprika. Ennek is kell kb. 10 perc, hogy az ízek összeérjenek. Vizet még nem öntünk hozzá, mert úgyis adni fog levet. Nem sokára jövünk. Nézzétek, milyen gyönyörű. Na itt vagyunk megint. Nézzétek meg, milyen szép. Még nem aszaljuk össze teljesen, mert kicsit szeretjük, hogy kicsit roppan. Ez meg is van. Akkor rakhatjuk hozzá a paradicsomot. Vizet nem öntünk hozzá, a paradicsomból kijön a leve.
Ilyenkor még megint csak díszterjed. De szerintem gyönyörűen fog kinézni. Aki még nem evett lecsót, próbálja ki otthon. Meg is mutatom, milyen jól néz ki közelebbről. Szerintem fantasztikus. Most megint csak várunk. Kb. egy 15 percet. Utána megint jövünk. Addig is nézzétek Oti konyháját. Nagyon sok videóm van már fent, csak még nem raktam fel így videókat, ahogy főzök. Na itt vagyunk megint. Meg lehet nézni, milyen jól néz már ki. Már összeszottyolódott. És egy vizet nem öntöttem bele. Pedig ide készítettem, de nem kell bele. Most bele fog menni a kolbász. Nem sokat rakunk bele, mert annyira nem ugrálunk érte. Ez csak a íze kedvéért. Mindjárt készen is lesz, még a tojást bele kell rakni, de így is meg lehet tenni nyugodtan, aki nem szereti tojással. Mi tojással esszük. Szerintem gyönyörűen néz ki. Na itt vagyunk megint. Most már belerakjuk a tojást is. Persze előtte a piros paprikát ki ne felejtsük, egy picikét. Ennyi elég is, csak a színe miatt. Megvan, itt a paprika, itt a tojás, beleöntsük az egészet. Át kell mozgatni. Piros paprika gyönyörű szépen el fog majd itt oszlani. Aki kedvet kapott a lecsóra, vagy a tojásos lecsóra, azt csinálja meg. Minden háznál máshogy készül. Mi így szoktuk készíteni. Ezeket csak így addig kavargatjuk. Nem szeretjük annyira a tojás, hogy ez nagyon kemény legyen. Adunk neki egy kicsi lángot, mert így nem lesz kész soha. Még lesz még egy videó, mikor kitálalunk. Ez szerintem, én csak két embernek főzök mindig. Magamnak, meg a páromnak. Kicsit túl sokat szoktam főzni, de mindig elfogy. Remélem, ti is kedvet kaptatok azért a főzéshez. Így azért szombati nap. Persze kint is lehet csinálni, bárhol, bográcsba. Csak azért panelban nem olyan könnyű bográsba. És mindjárt készen is vagyunk. Mindjárt jövök a tálalással. És én azt hiszem, hogy végeztünk is. Roppant gusztusos lett szerintem. Alig lehet elbírni. És mindjárt állalunk. Na sziasztok! És végeztünk. Hát nem tudom bemutatni, hogy mekkora adag. Hát ekkora, nem pici. Plusz még megmaradtám nagyon sok. Durván szerintem 6 személyre főztem. Vagy 8. Jó étvágyat kívánok mindenkinek! Sziasztok! Kövessétek az Oti konyháját!